Köszöntöm Önöket, kedves hölgyeim és uraim! Tóth Béla vagyok, a Őfél leszek a mai nap folyamán. Bármilyen kérés, kérdés, óhaj esetén állok rendelkezésükre. Köszönöm figyelmüket! Kedves hölgyeim és uraim, kereshetnénk-e akkor egy mennyasszonyt ezen festő vőlegény számára? Ez lenne a kérdésem. Jó, akkor megkérdezem még egyszer, és próbáljunk egy lelkes igennel, vagy valami hasonlóval reagálni, mint hogyha szeretnénk ezt az egészet. Jó? Szóval, keressünk el, kedves mennyasszonyt! Ha persze! Na, mi jóval leszünk. Hát hogyne? Látom. Jó, hát akkor megnézzük, hogy miből lehet választani. Jó napot kívánok! Jó napot! Szép jó napot kívánok! Üdvözöljük a ház asszonyát urát sorban. Nagy kéréssel érkeztünk, el is mondom nyomban. Úgy tudom én, akad itt egy leány, itt keres nagyon, jó barátom, ki mellettem áll, szószólója jó magam vagyon. Nem szépítem a dolgot, a leányt elvinnénk, házasságba barátomnak oda tennénk. Így, kedves hölgyem, tisztelt uram, tisztelettel kérem és kérdem, a leányt áldásukkal elengedjék vélem. Jó barátomnak feleségül adja, ő ezt a lehetőséget biztos nem tagadja. Érdeklődnék, kedves hölgyem, tisztelt uram, hogy akad-e eladó leánya a háznak? Itt nincs. Tessék? Nincs. Kedves hölgyem, tisztelt uram, legyen olyan jó, hogy körbenéznek, hát ha valamelyik sarokban csak akad egy eladó leány. Engem kívánjál, jó? Engem kellett volna kínálni előtt. Ój, de csodaszép leány, neki egy tapsot! Csodaszép a leányzó, ide kérünk egy nagy mosolyt, és drága uram, az lenne a kérdésem, őt keressük-e? Nem? Kicsi a lány. Tartok tőle, nem őt keressük. Így egy másik lány érkezését lessük. Engem. Formás kis csillag, mutasson idégesen! Fordulj meg! Úgy van, ha húzd fel azt a blézert, vagy zakót, vagy miért csak, fordulj meg! Úgy! Na, őt keressük-e? De nem ő? De tetszett azért. Nagyon jó. Tartok tőle, nem őt keressük, így egy harmadik leány érkezését lessük. Nagy tapsot! Ide állhatsz akkor közénk, én megpróbálok elhúzódni valamerre, bármerre. Kedves hölgyem, tisztelt uram! A leány őlészens, úgy látom megilletődött egészen, így engedjék, hogy mondjam én, mit is gondolhat a kis szerény. Édesanyám, édesapám, köszönök nektek mindent nagyon, az életet, a jó szót, a nevelést, az irányt mit szabtatok. Ígérem, ezen útra valóval jó leányotok maradok. Új élet mi vár rám most, talán kicsit rettent, de belevágok, nektek köszönök még egyszer mindent. És egy dolog nem változik, egy dolog, mit ne feledjetek soha. Szeretlek titeket, s tudom, párommal együtt bármikor vártok haza. Elbúcsúzhatsz a szülőktől. Nagy tapsot a szülőknek, hölgyeim és uraim! És akkor ide állhattok, ide már. Jó? Kedves hölgyeim és uraim, most pedig akkor a drága vőlegényünk mellé megtaláltuk ezt a csodás mennyasszonyt. Így szeretném, hogyha egy hangos és egybehangzó éjjennel válaszolnának a következő felkiáltásomra. Éjjel az ifjú pár! Éjjel! Nagy tapsod, hölgyeim, uraim! Éjjel! Nagyságrendileg 4 óra múlva indulunk, kedves hölgyek, urak, a Bodormajorba, ahol a polgári szertartás és az este további része is lesz. Addig nyugodtan lehet gratulálni a fiataloknak, köszönni nekik, vagy éppen vizet fogyasztani, lazítani, ahogy jól esik, szólni fogok időben, ha indulunk. Még egyszer, éjjel az ifjú pár! Éjjel! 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 Szabad meg. Mennyi? Nem maradok itt lenn sokáig, csak Gyorsan lehet pusziszkodni, mert utána megy az, hogy vissza nekik. The picture is wedding after the divorce and the big hall in the church. Yeah. Köszönöm a múltat.